beraknánk a jacuzzit. Az előtt egy kis előkészület. Alakul a projekt. És íme elkészült a végeredmény. Most már jöhetnek az élvezetek. A folyamatokat láttuk. Ez közel a végeredmény. Ugye, hogyha valaki szeretne egy ilyen eszközt, azért legyen tisztában vele, hogy megfelelő hely is kell, ahova lerakja. Most ez nekünk nem volt adott, tehát meg kellett csinálni. Persze sokat nem ért a minta, mert az alátét majd le fogja fedni az egészet, de legalább 2 napig élvezhettük. Na, megvizsgáltad moha? Jó lesz? Jó lesz? Nem igazi unboxing, mert félig meddig már bele lett nézve. Itt a medencetest. Itt meg maga a legfontosabb rész. Mielőtt valaki jacuzzit venne, azért érdemes tisztában lenni néhány dologgal. És most nem feltétlenül a marketing szövegekre gondolok, hogy mennyire egészséges, stresszoldó, hanem elsősorban azt kell tisztázni, hogy milyen árkategóriába szeretnénk egy ilyen eszközt venni. Tudniillik, lehet induló árba ezt 100 000 forinttól megtenni, akár egy ilyen mobil jacuzzival, aminek a felső határa ilyen 400 000 forint körül van. Ezek felfújható kis eszközök, vagy pedig, ha valaki a fix telepítésű komolyabb jacuzzit szeretné, azok ilyen inkább 1,2 millió forinttól indulnak, és a határa csillagoség igazából 6-8 millió forint a teteje az igazán komolyabb berendezéseknek. Azért, ha az ember egy ilyen milliós tételű komolyabb jacuzzit vesz, számolni kell azzal is, hogy annak a havi fenntartási költsége körülbelül 15-20 000 forint is lehet, hiszen hogy ne menjen benne tönkre a víz, és folyamatosan jó minőségű maradjon benne a víz, azért azt járatni kell napi szinten, több órát, majd hogy nem folyamatosan. És ezért ennek van egy villanyszámlás költsége, és plusz a vegyszereknek a költsége, amit folyamatosan adagolni kell hozzá. Na most az ebbe sem marad el, ez tény, de ez nem igényel olyan szintű karbantartást, mint egy ilyen fix telepítésű jacuzzi. Ezt azért érdemes tisztázni, hogy melyiket szeretnénk hosszú távon használni, és itt jön az egyik sarkalatos pont, hogy hosszú távon használni. Később a gyakorlat megmutatja, hogy mennyire lesz kihasználva ez a kis eszköz. Én azt gondolom, hogy egy ilyen belépő szintű kategóriával pontosan meg lehet állapítani azt, hogy én mennyiszer fogom használni a jacuzzit egy évbe. Ezzel indulni szerintem mindenképpen érdemes. Az összerakása tartni pofon egyszerű, és tényleg magától felfújódik. Úgy látom, még a pozícionálás is sikeres volt. Szóval alakulunk. Van még itt a dobozban, ez a legfontosabb. Ez a szűrő. Ez meg egy vegyszeradagoló. És most ezt fogjuk beszerelni.
Na, jelentem a szűrő a helyén. Menetre kész. Ez a belépő modell egyébként 100 000 forint, és messze a legolcsóbb a piacon. Igazából ez a világ legolcsóbb jacuzzija, de mindenképpen a legolcsóbb mobil jacuzzija. 180 cm külső átmérőjű, belső átmérője 130 cm. És érdemes ejteni két mondatot a zajszintről is. Keringtető üzemmódban. Ennyi. Jacuzzi üzemmódban meg ennyi. Az Apple Watch tanulsága szerint 68 decibel. Amikor megveszünk egy ilyen mobil jacuzzit, legyünk vele tisztában, hogy ez nem fogja bírni évtizedekig. Évek óta használok műanyag mobil medencéket, és 3-4 évnél tovább eddig egyik sem bírta. Nincsenek illúzióim, valószínűleg ez a kis mobil jacuzzi is hasonló élettartamra számíthat. Ezeket a jacuzzikat lehet fűteni, és elég könnyen, 1 óra alatt 2-3 fokot is lehet fűteni. A terv az, hogy esténként igenis használni fogjuk, felfűtjük és fél órát ellazulva pezseghetünk a csillagos éjszakával. Később csinálhatok egy másik videót is, amiben megosztom tapasztalataimat, mennyire vált be, mennyire használtuk, mennyire jó a fűtése, és hogy mennyi örömet szerzett. Összeszerelés előtt a leírását mindenképpen érdemes elolvasni, például, hogy muszáj lesz tesztüzemmódba rakni a legelső bekapcsolás után, mert anélkül nem indul el a szerkezet, de tényleg nagyon egyszerű lesz összeállítani. Az összecsomagolás még nagy kérdőjel, de az csak ősszel lesz. Apropó szezon. Maradhat egészen október közepéig, hiszen nem kell a nyár végén elcsomagolni. Kellemes őszi napokon még lehet benne jókat pezsegni. A szezon így sokkal hosszabb lesz, azzal, hogy fűthető, egészen májustól, akár október végéig használhatjuk. 4 fokig lehet egyébként használni, az alatt már nem ajánlatos. Meg tegyük hozzá, hogy valószínűleg nem is túl kifizetődő. Aki tehát ilyet szeretne, mindenképpen gondolja át, én azt mondom, első jacuzzinak és egy próbának tökéletes választás.